A Huvil technikailag kimagasló szerelvényei a gyártó sok évtizedes tapasztalatának és az innovatív bútoripari megoldások felhasználásának köszönhetően újszerű arculatot kölcsönöznek konyhájának. E korszerű vasalatok a bútorok funkcionális és esztétikai tulajdonságait egyaránt kiterjesztik. Egy könnyed mozdulattal kivonják a munkatérből a bútorajtókat, így sokkal komfortosabb és biztonságosabb felhasználást nyújtanak a felhasználóknak, valamint több helyet biztosítanak a konyhai műveletekhez. A magas minőségnek és a jól átgondolt tervezésnek köszönhetően e szerelvénycsalád piacvezetővé és a piac számára követendő példává vált. Az összes emelési feladat megoldható a különböző szerelvényekkel. A dupla harmonika ajtók alkalmazása, az ajtók hátrabuktatása, az ajtók emelése párhuzamos síkban, illetve az ajtók forgáspont körüli fel- és lenyitása. A vasalatok széles körben használhatók a különböző ajtótípusokhoz, a lap- és keret szerkezetű ajtókon kívül alumínium keretes ajtókhoz is. A tervezéshez megfelelő szabadságot ad a méretek és súlyok variálhatósága. A Touch Control Opening funkciónak köszönhetően az ajtók kezelése a legmagasabb komfort mellett végezhető. A beállítástól függően, a vásárló igényeinek megfelelően az ajtók minimális erőfeszítéssel felemelhetők, illetve igénytől függően minden ponton megállíthatók. A felhasználóbarát vasalatok a későbbiekben tetszés szerint átállíthatók. Az emelő vasalatok második generációja egy egyedülállóan kifinomult termékcsoport, amelynek minden tagja a vásárlók igényeit a legnagyobb mértékben figyelembe véve készül. A termékek alkalmazásával optimális helykihasználás valósítható meg. Legkevésbé sérül a korpuszok belső terének hasznosítása, illetve egészen sekély szekrénytestek kivitelezhetők. E szerkezeteknek köszönhetően a bútorajtók záródása csillapított, csendes és biztonságos. A termék használata a biztonsági pántok alkalmazásának köszönhetően nem jelent kockázatot. Az ujjak becsípődését a pántok szárának szétnyílása akadályozza meg. A megfelelően szerelt és beállított Huvil emelővasalatok a bútor teljes élettartamán keresztül kiváló teljesítményt nyújtanak.